kisváros híradója. Június 11-én csütörtökön Önök a Pécs TV híradóját látják. Jó estét kívánok! Röviden néhány hír és esemény városunk életéből, a Pécs ma esti témáiból. Pedagógus napi ünnepség az egyetemen. Miként rendeződik a Búzatér környéke? Bővítik a kökényi hulladéklerakót. Ma délelőtt került sor a Jánosz Pannonius Tudományegyetem központi pedagógus napi ünnepségére, ahol a kinevezéseken, kitüntetéseken kívül köszöntötték az év legnépszerűbb oktatóját is. Tanárnak, oktatónak lenni az ezredvég Magyarországán hitet és erőt próbáló feladat. Több évtizedes eredményes munkáját köszönte meg kollégáinak dr. Tóth József rektor. Ezentúl önálló egyetemi előadások megtartására jogosult, más néven habilitált dr. Alsajti Enikő, dr. Kun Miklós és dr. Karsai László. Címzetes főiskolai tanári címet kapott dr. Meszléri Celesztin. A pécsi közgazdászképzés megalapozásáért, elindításáért, a magyar felsőoktatásért emlékplakettet kapott dr. Hóz István egyetemi tanár, aki úgy is közel 50 éve folytatja oktatónevelő munkáját, hogy lett volna lehetősége más, talán jobban megbecsült pályán érvényesülni. Az én eredeti diplomám jogi diploma. Egyébként dolgoztam én is az államigazgatásban körülbelül 8 évig, de amikor már itt elkezdődött ez a közgazdász képzés, akkor már nem gondoltam arra, mert hiszen itt mindig új és új feladatok adódtak. Az egyetem rektora ezt követően pedagógus szolgálati emlékérmeket és rektori dicséreteket nyújtott át. Idén már harmadik alkalommal ítélték oda az oktatói munka hallgatói véleményezése alapján az év legnépszerűbb oktatója címeket. Az ünnepség végén az egyetem rektora tehetséges tanítványokat, sikeres munkát és nyugodt életet kívánva búcsúzott a kitüntetettektől. Az ország 5 intézményének építés-kivitelezés oktatással foglalkozó tanárai, valamint gyakorlati szakemberek részvételével kezdődött kétnapos konferencia a Pollák Mihály Műszaki Főiskolán. A témában érintettek a különböző karokon folyó képzést igyekeznek összehangolni. Az építés-kivitelezés, mint tantárgy oktatása az egyes felsőoktatási intézményekben eltérő hangsúllyal, óraszámmal és szemlélettel történik. Ehhez társul még az építés-kivitelezésben tapasztalható hallatlan mértékű technológiai fejlődés. Mindezek figyelembevételével igyekeznek a konferencia résztvevői fejleszteni és összehangolni a karokon folyó képzést, valamint meghatározni azt az ismeretanyagot, melyet a leendő mérnök társadalomnak felsőfokú tanulmányai során feltétlenül meg kell ismernie. Ma nem arról van szó, hogy egy nagy vállalathoz egy kezdőmérnök elmegy, és 2-3 évig megfelelő tapasztalt kollégák mellébe van osztva, és ott az esetleges oktatásbeli hiányosságokat pótolni tudja a gyakorlati idő alatt. A szakma kész embereket vár, hiszen kis vállalkozók, középvállalkozók nem engedhetik meg maguknak, hogy ők az oktatásban lévő hiányosságokat pótolják a kezdő szakembereknél. A kezdő szakembernek a mélyvízbe kell tudni úszni az első pillanatban, és hát ez nagyon komoly felelősséget ró az oktatásra. A konferencián az építés-kivitelezésben dolgozó szakemberek is részt vettek, akik elsősorban a gyakorlati oktatás területén kívánnak változtatásokat elérni. Az építés-kivitelezési oktatási konferenciát ezentúl a különböző karok szervezésében évente kívánják megrendezni. Múlt heti közgyűlésén nyertest hirdetett a pécsi képviselőtestület abban a pályázatban, amelyet a Búzatér déli részének, másnéven a belváros 10-es tömbjének hasznosítására írt ki. Nagyságrendjében milliárdos beruházás kezdődhet meg jövőre Pécs belvárosának szélén. Jelenleg úgy néz ki, hogy ilyen 350 férőhelyes parkolóház létesülne, és azt mondta, hogy egy intézményt kell az adott területre építeni, hiszen ez a belváros egyik kapuja, tehát ne egy szerényebb igényszintű parkolóház jelenjen meg itt látványát tekintve se. És mivel
beruházót így találni erre a programra, aki megépíti ezt a nagyszámú parkolót, nehéz volt, ezért egy engedményt tett az önkormányzat, hogy egy városi benzinkutat a tömbön belülre el lehet helyezni, amennyiben vállalja a járulékos beruházásokat is a beruházó. A nyertes pályázó a megállapodások értelmében a közlekedés korszerűsítéséről is gondoskodni fog. A pályázati feltétel volt az, hogy a beruházó a keleti érintő útnak ezt a szakaszát teljes egészében építse ki, tehát itt a kibehajtósávokat, a teljes csomópontot, sőt még a folytatását a Sportutca felé és a beruházónak meg kell építeni. Így a forgalom döntő hányada ezek után az új csomóponton átbonyolódik majd. A pályázóval még előszerződést kell kötni. Ha szükséges, a rendezési tervet módosítani kell, ezután következhet a tervezés és az építési engedélyek beszerzése, így a tényleges munkálatok várhatóan csak a jövő évben kezdődhetnek meg. A kökényi hulladék lerakó 1982 óta működik. Ez időszak alatt több mint 2 millió tonna háztartási szemetet, építési törmeléket és nem veszélyes ipari hulladékot helyeztek el itt. A lerakó jövő év végére megtelik, így bővítése elengedhetetlenné vált. A 620 ezer köbméter hulladék befogadására alkalmas új tároló építését március elején kezdték meg. A beruházás, mely közel 500 millió forint, 6-8 évre biztosítja Pécs és környékének hulladék elhelyezési problémáit. A működési idő a városi válogatóüzem beindításával 10-12 évre is kitolódhat. A létesítmény tervezésénél a legmagasabb szakmai követelményeknek is eleget tettek. A jelenleg Európában felelhető legkorszerűbb műszaki megoldások mind megtalálhatók ezen a lerakón. Elsősorban említeném itt a polietilén fóliát, ami itt látszik mögöttünk, hogy ezzel van letakarva az egész földmunka, illetve most már a nagy része, amely meggátolja a talajvíz szennyeződését, tehát a szeméttesten átcsorgó víz nem jut be a talajvízbe. Alatta található egy elektromos szenzorrendszer, amely az elektromos potenciál elve alapján kimutatja a fólia esetleges meghibásodását. Ilyenkor azt a részt kiszabjuk a fóliából és újrahegesztjük, ezzel teljesen vízzáróvá tesszük. A további védelmet biztosítja az övárok, ezen kívül a szeméttelepnek a közepén, tehát az egész műszaki terület közepén található dréncsőrendszer, amely a szeméttesten átszivárgó vizet egy tároló medencébe vezeti, amelyet visszaforgatunk, tehát a víz semmiképpen nem tud kijutni a területről. A betelt tároló rekultivációja a jövő év tavaszán kezdődik, az új tárolót október 15-én adják át rendeltetésének. Holnap a pécsi iskolákban is kicsöngetnek az utolsó órákról. A diákok nagy örömére kezdetét veszi a nyári vakáció. Sok helyen azonban már a következő tanévre készülve a szülőknek újra elő kellett venni a pénztárcájukat, mivel megérkeztek az első tankönyvek az iskolákba. Így történt ez az Árpád Fejedelem gimnáziumban is. Az oktatási intézmények többsége már májusban meghozatta a könyvek egy részét, de néhány helyen a szeptemberi tanévkezdés után kerül erre sor. Az iskolák több szempont figyelembevételével döntenek a könyvek két részletben történő beszerzése mellett. Egyik ok az, hogy a kiadóknak raktározási gondjaik vannak a kinyomtatott könyvvel, ezért szállítanak, a másik ok, s ez a meghatározóbb, a szülők anyagi helyzete. A szülők közül azért akad olyan, akinek probléma az, hogy kifizesse a tankönyvet. Ők egyénileg szoktak is jelentkezni telefonon, és hát mindenféle könnyítést megadunk azért, és minden évben van központi támogatás is, ez fejkvóta, tehát gyerekenként alanyi jogon jár. Idén még nem tudjuk, hogy mennyi lesz ez az összeg, és ezen kívül még szociális alapon is ezt az osztályfőnökök javaslatára az iskola vezetés osztja el. A tankönyvpiacon rendkívül színes a paletta. Az iskoláknak gondot okoz a könyvek kiválasztása, hiszen a használhatóság mellett az sem elhanyagolható, hogy mennyibe kerülnek, ugyanis nem minden esetben biztos az, hogy a júniusi árak augusztusra nem változnak. A nyelvkönyvek ára lehet, hogy 5, lehet, hogy valamivel több százalékkal drágul, és ez nagyon nagy probléma, mert a nyelvkönyv adja ki a legnagyobb összeget. A tankönyvek beszerzését, kiválasztásukat nem központilag szabályozzák. Az oktatási intézmények saját hatáskörön belül dönthetnek arról, hogy mikor és melyiket szerzik be.
ismét összeült az állatkert barátok köre. A találkozóra ma délután került sor az állatkert vadászházában. A rövid bemutató sétát követően a társaság jövőbeni feladatairól esett szó a pécsi Safari Park létrehozásával kapcsolatban. Három fontos feladatot tűzött ki célként maga elé az állatkert barátok köre. Fontos azon értékek terjesztése, amelyek az állatvilágban öltenek testet. Szeretnék visszaadni az állatok méltóságát, valamint idegenforgalmi vonzerőnek tartják a létesítendő Safari Parkot, amelyet folyamatosan új mozaik kockákkal lehet majd kiegészíteni. Gyakorlatilag a pécsi állatkert baráti társaságnak minden pécsi, baranyai vagy az ország bármely területén élő csecsemőkortól az aggasztyánig magyar állampolgár bárki tagja lehet. Az új Safari Parkban természetes módon száraz és vizes árkokkal, villanypásztorokkal helyettesítik majd a börtönrácsokat. A szóba került 6 terület közül 2 realizálódott, a Nagy Árpád körüli 34 hektár vagy a Malomvölgyi tó környéke. Az elképzelés szerint az egyik a Nagy Árpádi térség, ahol mintegy 34-35 hektárnyi területet lehet esetleg erre célra megszerezni, de mi bízunk abban, hogy a másik lesz, a Kökényi, amely önkormányzati tulajdon, körül van kerítve, 130 hektárnyi területen helyezkedik el, jók a közlekedési lehetőségek, és egy igen nagy dolog, hogy van egy megkezdett, de annak idején abban maradt arborétum létesítése is. A jelen körülmények javítása is fontos, hiszen a tervek megvalósulása időbe és sok pénzbe kerül. A közeljövő feladatai közé tartozik a tavasszal született kölykök felnevelését biztosítani. Így az állatkertben él egy fehér farkaskölyök, galléros pávián lámacsikó, vannak törpekecskegidák és rackabárányok, gím és dámszarvasborjok, muflonbárányok, 2 indiai antilop és 2 kis kenguru, akik még az erszényből figyelik az eseményeket. Érdemes tehát miattuk is kilátogatni. Az éjszaka megpróbálták felgyújtani a kővágószőlősi elágazásnál lévő MOL benzinkutat, ami már zárva volt. A tűzoltók gyors beavatkozása akadályozta meg a nagyobb bajt. A MOL-kut irodája és raktára szinte teljesen kiégett, akár több millió forint. Az oltás vezetője, Büki József Törzászlós úgy nyilatkozott a helyszínen a szirénának, hogy nem sokon múlt a nagyobb tragédia, az, hogy robbanás is bekövetkezzen. Az elkövető kitörte az egyik ablakot, itt locsolta be a benzint, sőt egy teli kannát is bedobott, majd papírral gyújtotta ezt lángra. Nagyon siethetett a gyújtogató, ugyanis több nyomot is hagyott, éppen ezért kutyával is próbálkoztak a rendőrök, sajnos a kutya szagot tévesztett. A nyomozás vezetője szerint szinte bizonyos, hogy valamiféle bosszú állhat a háttérben, bár ezzel kapcsolatban a tulajdonos nem tudott nyilatkozni. Az eljárást a rendőrség közveszélyokozás miatt indította meg. Híradónk végén néhány figyelemfelkeltő cím és írás a holnapi dunántúli napló tartalmából. Naplónap a Széchenyi téren. A pénteki számban megjelenik a szombati naplónap teljes, részletes programja. A lapnapján talál gazdára a nyereményjáték fődíja is. Már szombaton délután kapható lesz a 25 éves vasárnapi dunántúli napló tiszteletére megjelenő külön szám. A nap folyamán lesz Szélkiáltó, Zsűri, Somló Tamás és D. Nagy Lajos koncert, persze sok más programmal, tűzi játékkal fűszerezve. A bükkösdi gyerekzsaroló. Egy tanéven keresztül zsarolta iskolatársait a 6. osztályos László úgy, hogy arról sem a tanárok, sem a szülők nem szereztek tudomást. Néhány nappal ezelőtt a zsaroló idősebb társai túllőttek a célon, és fény derült a gyerekmaffia üzleteire. A részletekről tehát holnap olvashatnak a Dunántúli Naplóban. Kedves nézőink, önök a Pécs TV híradójának csütörtöki kiadását látták. Szerkesztőségünk új hírekkel, friss információkkal legközelebb holnap este 18 óra 40 perckor jelentkezik, amikor is várja önöket a szerkesztő műsorvezető Dér Ágnes. Én valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, további kellemes estét kívánok. Viszontlátásra!
A Nyugat-Európa felett örvénylő ciklonfront rendszere meleg, egyre nedvesebb léghullámokkal árasztja el a Kárpát-medencét. Északa borult lesz az égbolt, záporokra, zivatarokra van kilátás. Megerősödik a délnyugati szél, a hajnali legalacsonyabb hőmérséklet 17-20 fok között lesz. Holnap a napsütés mellett erősen megnövekszik a gomoly felhőzet, ismételten záporra és zivatarra kell számítani, helyenként jégesők is előfordulhatnak. Az erős délnyugati szél északnyugatira fordul, és a Dunántúlon viharossá is fokozódhat. A hőmérséklet csúcsértéke 20-23 fok között lesz. Az ANTS jelentése Pécsváros levegő minőségéről. A nitrogéndioxid 30 perces átlag koncentrációi a belvárosban többször megközelítették az egészségügyi határértéket. A keleti városrészt a kéndioxid szennyezte 1-2 órán keresztül.